Milyen lenne szkanderozni veled egy... Le akarsz égetni a kollégáid előtt. Nem, egyébként ő atletikus, 50, mennyi dolog fogod le? Atletikus? Természetes formádban egyébként. Már nem kokszozik annyit ezek. Én sem hülyék vagy. Ujjasban? Tényleg van ilyen húzás is. Azt is kép, azt a Mártival húz. Láttad az ujját? Elvégeztem, amikor mentünk orológiára, és a Ricsi bácsinak, mert az a szegény, annak volt ilyen új, hogy két napig úgy mentünk, hogy jut a terpeszár vártuból. Jó reggelt kívánok mindenkinek, ez a Hello Budapest! Tessék feldolgozni az élményt! Növényi Norbi a vendégünk és 16 fok van. Melegszik az idő! Hello Budapest! Csak lazán! Juventus 103.9. A mikrofonnál Fömötör Márti és Esperes Ákos. A ringben pedig Növényi Norbi és Esperes Ákos. A fiúk most nem tudnak beszélni, mert bemelegítenek. Hát Norbi nem nagyon, mondjuk annyival melegített be, hogy megemelte a kávésporrat és visszarakta, aztán lefitmálóan. Nem, mert kimentetek egy fél órája, gyúrunk itt. Ákos most pszichésen. Norbi azért ez a szeme alá műtéte volt a srácnak, annyira ne roppantsd össze. Igen, látom, mert most már egyéb lakoz a körmét, és milyen műtét is volt ez? Milyen műtét is volt ez? Pszichésen most egy kicsit úgy feszívta magát az ágyban. Most már kezdek én félni. Már én is, mert itt ülök mellette, úgyhogy... Egyébként remélem megtanítod, idős bácsit nem bántam. És hol van, hoztok egyet? Jaj, jó vagy Norbi, nagyon jó vagy, nagyon jól nézel ki. Idős bácsi, most lett világbajnok grapplingben. Kicsit bemelegítettünk most már. Most már 30 fok. Én most belehelyezem a te hatalmas nagy tenyeredbe. De bele. Olyan kifejezéseket használsz, hogy már nekem kellemetlen. De helyezed bele, helyezed de bele. De nézd meg, várja. Ez fájt? Már ez bocs, meg, nem érdekes. Csak következő, kedves hallgatóim, hadd meséljem el azt, hogy tényleg megfogni Növényi Norbi kezét, mint hogyha egy tölgyfát fognál meg. Keményre kifaragott várjál, közelebb rúgom a székét, Ákos. Már végem van. Nem, ez nem igaz, nem igaz. Iszonyat, milyen kemény kezed van. Milyen kemény kezed van neked, Norbi? Nagyon jó vagy. A következőt csinálja Növényi Norbi folyamatosan. A hüvelykujjamnál, meg a kezemnél, ugye ott vannak azok az inak, ő így fogja a mutató ujjait, és így tulajdonképpen egy másfél centit belenyomja a húsomba, amitől a bent lévő inak így összerecsennek és összeroppannak. Ez nem igaz, hát érzem, hogy szőr áll föl a kezeden. Hát fiúk, én kimehetek. Itt ezt a részt, itt, hogyha mutatom. Itt mutatom, így. Jaj, roppant a kezed, mi van veled? Ennyire fáj. Nem vagy még bemelegedve, rendesen. Most tört el a kezed. Már nincs kedvem szkanderozni se, komolyan mondom. De ne hagyd magad, most hagyja magát. Jaj, most hagyja magát. Na de kezd. Dagad az ér mindkét férfi homlokán. Úgy erős, gyerek, milyen jó. Bunda! Gyerekek, ez nekem nagyon kellemetlen. Amikor próbálod azt, hogy a mit ítéltél, bíró? Hát nem, következő érzés, csak mit hogy elmeséljem. A kávé, hogy itt legyen gütel? A következő érzés, amikor egy hatalmas nagy hegyre ráköt valaki egy kötelet, majd azt így próbálja szkanderrel arrébb húzni a hegyet. Tehát, hogy így ez az érzés Növényi Norbival szkanderozni. Hát, egyébként az erőkifejtés. Itt van fordítva a kezem is, hát nézd meg, hát teljesen kifordult a kezem. Hát, Norbi, csak egy kérdés. Micsoda Herkules erővel rendelkező te. A Braugrad emberek, kerüljétek ki, amire jár. Kerüljétek. Én most abba adjam a versenyzést, a sportot. Gondolkozz el. Köszönöm. Norbi, bármit is éreztél abból, amit Ákos kifejtett egyébként? Semmi. De hát... Nem igaz, de nem mondjad már. Kőkemény vagy, mint a Vidia. Tehát a követ két dolog fáj nekem most. A könyököm és a hüvelykújjamnak a töve, amit Növényi Norbi módszeresen a hatalmas nagy bütykös ujjaival rommázózott. Ez sem igaz. Fiú, de izmos fiúnak. Igen, tehát olyan erős fizikumú. Nem vékony, csak ne vonatfügy. És egyébként... rossz ráment a bicepszemre kamerával. Rá, igen. De erőizom. Nagyon kellett zoomolni. Ezt, amit nem a szél fújt ide. Nekem el kell menni, orvoshoz, mert hiányzik az egyik ujjam, úgy fogtad meg. Leszakította a Növényi Norbi ujját az állat. Vagyok. Hát nagyon kemény vagy, komolyan mondom, nem hiszed, egy oroszlán vagy, komoly, az állatok királya. Én még Hello Budapest! Hello Budapest! Juventus 103.9 Budapest kedvencei változatosan. Na hello!